Csütörtökön tartják a Gazda Fórumot. Lehet kérvényezni a családtámogatási pótlékot. Újabb sikeres bababőrzét rendezett a Gyergyói Édesanyák Egyesülete. Köszöntöm nézőinket, híreinket látják, jó estét kívánok! Zajlik a tulajdonviszony rendezése Gyergyó-Szentmiklóson a külterületeket érintően. Első szakaszban a Görögsdűlőben levő területek kapcsán dolgoztak a csíkszeredai szakcég munkatársai. Az elkészült parcellázási terv kapcsán március 19-éig fogadják az észrevételeket és meglátásokat a terület tulajdonosok részéről. A következő fázisban a város délnyugati részén levő földterületek kerülnek sorra. A munkálatok kapcsán a hónap végén, egészen pontosan két hét múlva gazdafórumot is tartanak. Mint ismert, múlt év őszén kezdte el az önkormányzat a tulajdonviszony rendezését. Ehhez közbeszerzési eljáráson nyerte a megbízást a csíkszeredai Topo Service Kft. Összesen 21.325 hektárnyi területről és 3000 rendezetlen iratcsomóról van szó. A 21.300 hektárnyi összkülterületből idén 13.000 hektár tulajdonviszonyát szeretnék rendezni. Elsőként a városvasúton túleső részén mérték fel a területeket. Az elkövetkezőkben a Haladás utcától kezdődően a város délnyugati részén levő területeket mérik fel. Ez egész pontosan a 117-es dűlőtől a 123-as dűlőig tart, ami magába foglalja a dombtartomány, disznóferedő, szarka elnevezésű területeket. Erről március 26-án csütörtökön 18 órától gazdafórum keretében tájékoztatják az érintetteket. A találkozóra a művelődési ház nagy termébe kerül sor. A tulajdonosok egy kérdőívet kell kitöltsenek, ahogyan ez korábban is történt, azért, hogy ezt a nagy volumenű munkát elősegítsék. Nagyon fontos az, hogy előkészítsék a napokban az összes területekhez kapcsolódó dokumentumokat, és ezeknek tudomásában legyenek, akár szükség esetén magukkal is hozhatnak egy-egy másolatot, hogy pontosan fel tudják vezetni a kérdőívre azt, hogy a terület hol található, milyen mérete van, ki volt az örökhagyó adott esetben. Tehát nagyon fontos az, hogy a tulajdonosok megjelenjenek, és ezekkel az információkkal rendelkezzenek. A gazdafórumon jelen lesznek az önkormányzat kataszteri irodájának képviselői, valamint a kivitelező Topo Service cég illetékesei. A fórum menete a korábbihoz hasonló lesz. Az illetékesek bemutatják az illető területeket, a pontos határokat ezeknek a dűlőknek. Ezt követően a folyamatról kapnak tájékoztatást az érintett terület tulajdonosok és terület használók. Ez természetesen a kérdőív kitöltése követi majd, és amennyiben esetre vonatkozóan kérdésük van a gazdáknak, természetesen állunk rendelkezésükre. Amennyiben személyesen nem tud valaki jelen lenni a csütörtöki fórumon, egy megbízott családtag, barát vegyen részt helyette a megbeszélésen, annak érdekében, hogy minden lényeges információ eljusson az érintett személyhez. Antal Lóránt lett a Miért új elnöke. A Magyar Ifjúsági Értekezlet tisztúító országos küldött gyűlést tartotta a hétvégén Püspökfürdőn. Antal Lóránt Szabó Józsefet váltja a tisztségben, mandátuma két évre szól. Antal Lóránt eddig az udvarhelyszéki ifjúsági egyeztető tanácsot vezette. A tavalyi európai parlamenti választásokon az ifjúsági jelöltként 5. helyen szerepelt az RMDS jelölt listáján. Támogatási pótlékot igényelhetnek kisjövedelmű családok. A kisjövedelem mellett azonban még egy sor feltételnek is meg kell feleljenek a jogosultak ahhoz, hogy a támogatásban részesüljenek. Kisjövedelmű családok igényelhetnek családtámogatási pótlékot abban az esetben, hogyha a gyermekeket nevelnek. Iskolaköteles gyermekeik rendszeresen járnak iskolába és nem halmoznak fel jelentős mennyiségű igazolatlan hiányzást. Egy fél évben 20 hiányzás esetében a juttatást a területi ügynökség 6 hónapig felfüggeszti. A családi pótlékot az egyfőre eső jövedelem mértéke határozza meg, amely nem haladhatja meg a havi 530 lejt per fő. Feltétel emellett a családi helyzet is, az, hogy a gyermekek egyszülős vagy épp családban nevelkednek. Ez a támogatás minden 18 év alatti gyermek után igényelhető, legfeljebb 4 gyermek számára. Mint az már ismeretes, a lakók körében kizáró jellegűek olyan birtoklott javak, amelyek a fűtéstámogatás esetén is listában voltak, így nem rendelkezhetnek 10-árnál nagyobb belterülettel, nem rendelkezhetnek nagymértékű banki betéttel, illetve mezőgazdasági haszongépjárművekkel. Továbbá nem jogosultak családtámogatási pótlékra azok az egyedülálló személyek, akiknek állattartásból és növénytermesztésből származó nettó jövedelme meghaladja az évi 1000 eurót.
A családok esetében pedig a 2500 eurót, és bankbetétje meghaladja a 3000 lejt. A fentiek a szociális segélyre is egyaránt érvényesek. Jelen pillanatban az önkormányzat szociális osztályának adatbázisában 213 Gyergyószent Miklósi család szerepel. Tavaly 48 új igénylés, idén pedig már 29 új igénylés érkezett. Ezek a családok 82 lejtől 428 lejig terjedő összegű támogatásokban részesülnek. A családtámogatási pótlék kérelmezése után a szociális iroda munkatársai környezettanulmányt végeznek a kérelmező által megjelölt lakcímen, majd ezt követően fél évente megismétlik a családlátogatást, amely feltétele a juttatás folyósításának. Részletek az önkormányzat szociális osztályán igényelhetők hétköznapokon ügyfélfogadási időben, illetve a képernyőn látható elérhetőségeken. 760 ezerrel több nyugdíjas van, mint munkavállaló. A Munkaügyi Minisztérium adatai szerint decemberben 5 millió 184 nyugdíjas tartottak nyilván, és 4 millió 423 ezer alkalmazottat. Ez azt jelenti, hogy egy munkavállalóra 1,17 nyugdíjas jut. Az átlag nyugdíj 844 lej volt. Kutyamentést hajtott végre a Dancúrás hegyi mentőcsapat egyik tagja egy lakó hívására. A nem mindennapi eset sikeresen zajlott. Egy televíziónéző, Kozma Lajos juttatta el szerkesztőségünkbe a képernyőn látható felvételeket. Eszerint egy nagytestű kutya a 103,9 frekvencia adó torony közelében az újfalvi kőbánya kilátóval szembeni sziklafalon ragadt. Azt nem tudni, miként jutott oda, és azt sem, hogy ki a gazdája. Egy másik kutya vonyítással is jelezte, hogy baj van. Az arra járók szerint két napja tengődött már a sziklaoldalban az ebb, amikor a Gyergyószentmiklósi Dancúrás hegyi mentőcsapat egyik tagját riasztották. A hegyi mentő szakszerűen megkötözte a kutyát, és a felvételeket készítő férfival közösen kihúzták a sziklaoldalból. A nem mindennapi mentés sikeresen zajlott le. Idén 500 éves a Csíksomlyói Mária kegyszobor. Ennek tiszteletére Székelyföldön jubileumi Mária évet hirdetett meg az egyház, az idei pünkösdi búcsúra pedig egy ünnepi albumot szeretnének kiadni. Ennek érdekében a Szent Ferenc Alapítvány pályázatot hirdet amatőr és profi fotósoknak, akiktől a kegyszoborról, a csíksomlyói templomról, a pünkösdi búcsúról, illetve Csíksomlyóhoz, a Máriához köthető eseményekről készült alkotásokat várnak. A beérkezett munkákat szakmai zsűri értékeli ki, a legjobbnak ítélt 5 fénykép 100-100 euró díjban részesül. A beküldött fényképeket egy kiállításon is meg lehet tekinteni Csíksomlyón. A pályamunkákat digitális formában várják húsvétig a képernyőn látható e-mail címre. A Gyergyói Édesanyák Egyesülete 2013. novemberében rendezte meg az első bababőrzét. Azóta számos hasonló kezdeményezésük aratott nagy sikert. Legutóbb szombaton délután a Korona nagy terme kicsinek bizonyult. Nagy volt a kínálat, és az eddiginél is több érdeklődő érkezett a vásárra, hogy beszerezze a gyermeke számára szükséges ruhaneműt, cipőt, játékot. Több mint 30 eladó kínálta a gyermekei által kinőtt, de még jó állapotban levő ruhanemüket, cipőket, használati tárgyakat. Voltak új játékok, kicsiknek szükséges bádik, babaholmik egyaránt. A Korona terme kicsinek bizonyult, folyamatosan érkeztek a vásárlók a rendezvény közel 3 órás időtartama alatt. Számukra útmutató volt a bejárati gang fölé kiaggatott hatalmas lepedő, amely bababőrze felirattal hirdette az eseményt. A visszajelzések alapján az a véleményem, hogy nagyon-nagyon meg voltak elégedve az eladók. Rengeteg ember megfordult, rengeteg ruha gazdát cserélt, és csak pozitív visszajelzéseket kaptunk egyelőre. Úgy érezzük, hogy ez a megmozdulás egyre jobban kezdett kinőni magát. Most a mostani bőrzén azt tapasztaltuk, hogy a korona terme lassan kicsinek bizonyult, mert rengeteg eladót vissza kellett utasítsunk helyszűke miatt. A tombola sorsoláskor közel 30 ajándékcsomag talált gazdára a nyereményt felajánló édesanyák és a cégek jóvoltából. Finom muffinnal, szendvicsekkel, teával, kávéval várták mindazokat, akik megéheztek, megszomjaztak. A gyerekek körében ezúttal is nagy sikert arató arcfestéssel szórakoztatták a kicsiket. Emellett önkéntes gyűjtési ponton adhatták át felajánlásaikat azok, akik ezúton szeretnék támogatni a rászorulókat, hiszen a fészek folyamatosan közvetítő szerepet lát el a szegények és a jóérzésű emberek között.
Ezúttal a szervezők az egyesület egyik tagjának jóvoltából újdonsággal is szolgáltak. Azon érdeklődő édesanyák számára, akik környezetbarát szemléletben szeretnék nevelni kisbabájukat. Újdonságnak számított, hogy volt egy asztalunk, amelyeken bemutattuk a mosható pelenkákat. Ugyanakkor voltak hordozható eszközök, amelyeket az odalátogatók megfoghattak, megnézhettek, ugyanakkor a mosható pelusokat is megtapogathatták. Már most jelzés érkezett arról, hogy a vásárlók, eladók egyaránt örülnének egy nyári baba bőrzének is. A Gyergyószentmiklósi Édesanyák Egyesülete hamarosan eldönti, mikor lesz a következő hasonló rendezvény. Hát erre egészen pontosan a választ még nem tudjuk. Szintén a visszajelzések alapján úgy gondoltuk, hogy valamikor a nyár folyamán meg szeretnénk rendezni egy újabb bőrzét. Ezzel majd az adott időben, amikor eldöntjük, hogy mikor lesz adott ez az alkalom, akkor majd mindenképpen értesítjük a kedves édesanyákat. Május 25-éig lehetőség van arra, hogy felajánlják jövedelemadójuk 2%-át például a Gyergyói Édesanyák Egyesületének, akik ezen összegek segítségével is meg tudják teremteni a lehetőséget és a feltételeket a további hatékony aktivitás érdekében. A fészek legközelebb dr. Nagy Anna Mária gyermekszakorvos előadás sorozatának következő tájékoztatójára várja az érdeklődőket. Erről majd idejében szólunk itt a Fény Televízióban. Pénteken és szombaton is hazai pályán lépett jégre a Progim. Mivel nem sikerült a döntőbe jutása, a Gyergyószentmiklósi csapat kemény küzdelmet vív a bronzéremért. Eddig sikerrel vette az akadályokat, kétszer is le tudta győzni a brassói Korona együttesét, így már csak egy nyert mérkőzésre van szüksége ahhoz, hogy harmadik helyen zárja a jégkorong bajnokságot. A döntőben a galaci Dunarea szinte kétszer múlta felül a bukaresti Steaua csapatát. Papíron esélyesebb volt a brassói csapat, mégis pénteken és szombaton is nyerni tudott a Progim. A hazai pálya előnyét és a közönség töretlen biztatását egyaránt kihasználta a Gyergyószentmiklósi együttes. A bronzcsata első mérkőzésén pénteken este Novák szerezte meg a vezetést a pirosfehéreknek. Molnár Szabolcs többször is kiválóan hárított, így az első harmadban nem született több találat. A második játékrészben Szatek gólja révén tovább nőtt a Progim előnye, innen azonban a brassóiaké volt egy darabig a főszerep. Egymás után három gólt is jegyeztek, így nem csak egyenlíteni, hanem fordítani is tudtak. Szerencsére ez nem törte le a pirosfehéreket, és Borsnak köszönhetően 3-3-ra alakult az eredmény. A harmadik harmadban ismét lendületbe jött a Progim, és elsőként Kiricsenkó révén ismét átvették a vezetést, majd Molnár Zoltán találatával tovább növekedett az előny. A találkozó vége előtt 4 perccel Molnár Zsombor is gólt ütött. Erre hamarosan jött a Korona válasza, egymás után 2 találatot is szereztek, így végül a rendkívül izgalmas mérkőzés eredménye szoros lett. A Gyergyószentmiklósi Progim 6-5 arányban múlta felül a brassói Koronát. Szombat este a csapat megtette a második lépést is annak érdekében, hogy elnyerjék a bronzérmet. Az első harmad rendkívül küzdelmesre sikerült. Egymás után jöttek a helyzetek mindkét oldalon, de gól nem született. A második játékrészben Tranká megszerezte a vezetést a Progimnak, majd Szatek növelte az előnyt. A válasz 3 gyors brassói találat volt, így már is fordult az állás. A mérkőzés végén azonban a pirosfehéreknek lengett a zászló, előbb Szatek, majd Mikeska, végül pedig Farkas is gólt szerzett. A Korona egy találattal szépített, de Novák gólja mindent eldöntött, és a Progim szombaton 6-4-re győzött a brassóiak ellen. Így a Gyergyószentmiklósi csapat 2-0-ra vezet a 3 nyert mérkőzési tartó bronz csatába. A folytatás kedden este 6:30-tól brassóban lesz. Ha Cenk alatt is győzni tudnak a pirosfehérek, akkor az övék a bronzérem.
A döntőben szintén két mérkőzést játszottak le eddig, mindkettőt a Galaci Dunareán nyerte a bukaresti Steaua ellen Csíkkarcfalván. Az aranyéremhez négy nyert találkozóra van szükség, a következőkben Galacon lépnek pályára kedden 19, szerdán pedig 17 órától. Ezek voltak ma, március 23-án híreink. Köszönöm figyelmüket, a holnapi viszontlátásra! Stúdiónkat a Makó Virágüzlet varázsolta szebbé. Smink és frizura Szépségcenter. A bemondónőt öltöztette a West Dream divatbolt.